Na, akkor nézzük. Na, akkor. Oké, várjunk, ez mi? Igen, ahhoz, hogy kinyisd az ajtót, tedd a tárgyakat a megfelelő dropperbe. Nem, nem láttad a 18. gombot? Mennyit? 18. gombot, nem. Harmadik küldetés. Végre. Nézzük. Harmadik küldetés, nyomd meg egyszer az első gombot. Most szivatsz? Hát akkor még... Már vissza már nem megyek. Ez az, gratulálok, megtaláltad a harmadik küldetést. Már csak egy könnyű feladatot kell teljesítened. Mégsem érzem, hogy örülnél neki. Gondolom, lusta vagy visszamenni a pálya elejére. Se baj, van egy rövidebb út, csak menj tovább. Remélem én is, hogy rövidebb út, mert nem szívesen mennék még sokat azért. Ahhoz, hogy kinyisd az ajtót, 6 üres üveget kell a dropperbe raknod. Nézzük akkor lassúság. Lassúság. Méreg. Méreg. Köszönöm szépen azért. Köszönöm a bárba. Na akkor. Na. Bizonyára nem ismersz engem. Én vagyok a 18. gomb. A 8. gomb az öcsém volt, és azért jöttem, hogy megbosszulja a halálát. Lassú és fájdalmas kivégzést szánok neked. Könyörögni fogsz a halálért. Hogy elpusztítottam a 18. gombot. Na akkor. A feladat nagyon egyszerű. Enchantolj szenet kenyérrel a diszpenzerbe, a ládában találsz pár alapanyagot is. Tehát nem lehet ilyet enchantolni, vagyis akkor mennem kell erre. Szenet kenyérrel nem lehet enchantolni. Meg kell nyomnom az első gombot. Hoppá! Gratulálok, megcsináltad, szép munka. Tudom, nagyon könnyű volt ez a 3 küldetés, de a lényeg, hogy hibátlanul teljesítetted. Büszkén átveheted a jutalmad. Hát én átveszem. Mi ez? Egyéb értékes tárgy. Most. Na hát jó, nekem tetszett ez a map. Csabusa jó mapot épített. Nekem tetszett. Tudok blokkot törni. Nekem tetszett ez a map. Remélem nektek is tetszett. Én Gogó voltam. Sziasztok!